Oké, meg vagyunk. Szuper. Flóri, kezded, uram? Na, hát akkor sok szeretettel üdvözlünk mindenkit ezen a mai prezentáción. Ahogy elmondtuk a bevezetőben, hogy itt előtte igyekszünk ezt viszonylag rövidre fogni, de ez nagyjából egy órával számoljatok azért. Nyilván itt a rövid bemutatkozás kéne, hogy megtörténjen az elején, amit szerintem pár mondatban azért megejthetünk, Gábor, bár mindenki ismer bennünket. Igazából inkább arról beszélnénk, hogy nekem mi a motivációm, vagy mi volt a motivációm, és olyan kerültem kapcsolatba itt az online shopos dologgal. Mi Gáborral viszonylag régóta jó barátságot ápolunk, és ahogy mondta az elején, nekünk kimaradt azért egy 10 év, de aztán sorolt bennünket a sors meg az élet, és Gábor, illetve kedves felesége, ők már jó pár éve beszéltek nekem erről az üzleti modellről, meg erről a lehetőségről. Hát megmondom őszintén, hogy akkor nekem máson volt a fókuszom. Én alapvetően ugye közgazdasággal, vagy hát közgáz végzettségem van, és én szállodaiparban dolgoztam majdnem 20 évet, és nekem mindig az volt a bajom, hogy sosincs időm. Tehát, hogy én mindig állandóan dolgoztam, és nekem az idő volt a szűk keresztmetszet, és szerettem volna végre magamnak dolgozni, szerettem volna, hogy legyen szabadidőm, és szerettem volna az, hogy időtől és helytől függetlenül tudok dolgozni. És aztán ez így megfogalmazódott bennem már viszonylag régóta, de aztán az embert így elviszik a szürke hétköznapok, és aztán, ahogy kapcsolatba kerültünk a Gáborékkal újra, majdnem 10 év kihagyás után ezek a gondolatok így megint feljöttek, és aztán így rájöttem, meg közben nyilván történt nálam is magánéleti változás, egy csomó minden. És hát, ahogy szokták mondani, nem én találtam meg ezt a lehetőséget, hanem a lehetőség talált meg engem, és hát azóta meg óriási lendülettem, mint a rakéta megyünk előre, és komoly célokat és víziókat tűztünk ki a Gáborral, amit szépen el is érünk egyiket a másik után. Úgyhogy hát köszönjük szépen, hogy itt vagytok és csatlakoztok ti is gondolatban első körben ehhez a fantasztikus üzleti lehetőséghez. El fogjuk mondani majd így a prezentáció közben, hogy azért nagyon komolyan utána jártunk ennek a dolognak, a Gábor is és én is, együtt is és külön-külön is, és teszteltük és végignéztük az összes hasonló piacon lévő üzleti koncepciót és lehetőséget, nem tud senki ennél jobbat mondani, és ezt nem elfogultságból mondjuk, hanem azért, mert tényleg így van. Úgyhogy nyilván mondani se kell, hogy nem adjuk a nevünket olyan dologhoz, ami nem magas minőségi és nagyon-nagyon komoly, úgyhogy ezt fogjátok látni, megpróbáljuk nektek ezt így A-tól Z-ig prezentálni, hogy ez valójában miről is szól. Így van. Köszi szépen, Fló, a bemelegítőt és a bemutatkozást. Igazából legtöbben tudják azt, hogy én a vendéglátásban dolgozom, tevékenykedem. Igazából tényleg most már 15 éve a csúcsgasztronómiából indulva, rengeteg időmbe, energiába és hála Isten időbe észrevettem, hogy majdnem az egészségembe is került ez a dolog. És természetesen, mint tudjátok, mi is folyamatosan kerestük az új kihívásokat, az új lehetőségeket a Melánival, ezért volt az, hogy 2010-ben Münchenbe költöztünk, gyönyörű 6 év után pedig Bécsbe, és igazából mindig a motiváló dolog számunkra az volt, hogy jobbá váljunk, tanuljunk, a folyamatos tanulás, a folyamatos fejlődés, és ez vitt minket előre. De hát ahogy mondtam, egyáltalán nem volt időm, és tényleg a családomra se, sajnos ki kell mondani, magamra meg aztán végképp, tehát hogy egyáltalán semmi, a hobbiaimra, a szórakozásra, semmire nem volt időm, és rájöttem, hogy ezen változtatni kell, és az első lépés az az egyéni vállalkozás volt. Egy fantasztikusan jól menő egyéni vállalkozás sikerült felépíteni, nagyon jól lehet keresni, de ez azért nagyon sokat kell dolgoznom. Tehát nagyon jó az egyéni vállalkozás, de ott kell lennem. Tehát ezt nem tudom helytől, időtől függetlenül csinálni. Ez sokat dolgozok, sok pénzem van, elmegyek szabadságra, pénzem is elmegy szabadságra. És az volt a célom, hogy, mint ahogy a Flóri is mondta, hogy tényleg helytől, időtől függetlenül tudjak dolgozni, ahogy egy amerikai üzletember, Warren Buffettnek van a mondása, hogy akkor vagy igazán gazdag, ha akkor is pénzt keresel,
ha alszol. És tényleg ez volt, ami motivált. És mi a Melanival 2018-ban részt vettünk egy szemináriumon Bajorországba, és ott megismertük a Tányát, aki mesélt nekünk az ajánlási marketingről, és ezen belül pedig elmondta, hogy hogy lehet egy webáruházat létrehozni, igazából már kész webáruházat, és hogy lehet egy ilyet egyszerűen üzemeltetni. És nagyon fontos, hogy még elmondjam, amit a Flóri mondott, hogy tényleg a Flóri a szállodaipar, marketing, online marketing terén hihetetlen jó szakember, én a magam szakterületén, és mind a ketten perfekcionisták vagyunk, és minőségorientáltak. És tényleg olyanhoz adjuk a nevünket, ami működik. Mert ez teljes válszélességgel adjuk a nevünket, mert ez egy működőképes történet, amit már megtapasztaltunk. Így van, hát azt senkinek nem kell mondani, én is alapvetően azért ebbe tevékenykedtem, hogy a Gábor is mondta, úgyhogy képbe vagyok itt az online trendekkel, meg az online világgal, úgyhogy, de én is ugye az alkalmazotti létből váltottam vállalkozói létre, nyilván nekem is van egy vállalkozásom, most már harmadik éve, ami alapvetően az én főállásomat teszi ki, és mellette hát az időmet, azon gondolkodtam, hogy mit tudnék az időmmel kezdeni, és ugye akkor talált meg a Gábor is az a lehetőség, és alapvetően az online világban működöm én is, és alapvetően a vállalkozás is úgy van felépítve, hogy én home office-ból dolgozom. Tehát én fogom a laptopomat, internet kell hozzá, telefon, és megyek, ahova szeretnék, és ez a dolog, ez a webáruház üzemeltetés, ez pedig gyönyörűen tud ehhez kapcsolódni. Hát tudjuk azt, hogy főleg itt a Covid időszak alatt azért ezeknek a webáruházaknak a szerepen borzasztóan felértékelődött. Rengeteg webáruház fejlődött fel itt nulláról gyakorlatilag hihetetlen magasra, úgyhogy, és ez a trend ez tovább is tart, úgyhogy igazából ebbe vagyunk benne. Ugye röviden, hogy miről is fog szólni a prezentáció, pár szóval elmondtuk nektek, hogy nagyjából kik vagyunk és mi volt a motivációnk. Azt szerintem senkinek nem kell elmondani, hogy miért van szükség mai világban már több állásra és extra jövedelemre. Beszélhetünk itt különböző olyan dolgokról, amik váratlanul törnek ránk. Itt volt a Covid, itt van a háború, az infláció, a gazdasági válság, egy csomó minden, mindig lesz valami, és nyilván, hogyha az ember nem megszűnik, esetleg a munkahelye, vagy olyan élethelyzetbe kerül, akkor azért az extra jövedelem meg egy második, harmadik, negyedik, x-edik láb az jól jön, amiből rendszeres és extra jövedelemre tudunk pénzt, vagy hát pénzt szert tenni. Szó lesz arról, hogy gyakorlatilag itt a webáruházban hogyan működik az árumozgás, hogyan működik a pénzmozgás, be fogjuk mutatni röviden azt, hogy mennyit lehet, hogy lehet ezzel keresni, illetve itt azért van egy, hát a kamatos kamatról gondolom már mindenki hallott, pontosan tudjátok, itt is hasonlóan működik a duplikáció ereje, hihetetlen módon itt az elvetett magokból óriási fák nőhetnek pillanatok alatt, hogy ilyen hasonlattal éljek. Nyilván van egy csomó olyan dolog, amit itt az online áruházban található termékekről el fogunk mondani. Ezek alapvetően a trendi dolgok, és az online világban a trendeket követik. Van egy egyedi, nagyon-nagyon komoly kompenzációs terve mögött, az online áruház mögött, amit az elején is mondtuk, hogy mi megvizsgáltunk nagyon-nagyon sok koncepciót, hasonlóan működő cégeknél nincs még hasonló se. Tehát ez egy olyan egyedi, fantasztikus koncepció, amit meg fogjátok látni, hogy tényleg egyedi, és nagyon-nagyon jó működik. És hát nyilván hát pénzből élünk, tehát hogy alapvetően itt a szabadidő eltöltés is nagyon-nagyon jó. Mi azért Gábor is emberek között mozog, én is ebben között mozogtam, illetve mozgok a mai napig, úgyhogy itt azért kommunikáció nagyon-nagyon fontos lesz, ezt majd meg fogjátok látni. Hát így van. Hát nagyjából el is mondtuk már, igen, itt, hogy miért van szükség kiegészítő jövedelemre. Tudjuk, hogy mindig van valami, mindig lesz valami, ami jön, és több lábon kell állni. Úgyhogy ez mai világban már nem kérdés, nem az, amit régen, hogy azt mondták a szüleink, hogy menjél fiam dolgozni, 40 évig valahol ledolgozod, lesz jó nyugdíjra, aztán viszlát. Hát ma már ez nem nagyon működik. Úgyhogy de nyilván a több lábon állás az egy része. Itt, amit mondtuk nektek, és többször is hangsúlyoztuk, az, hogy gyakorlatilag időtől, helytől függetlenül bárhonnan dolgozni. Ez egy olyan fantasztikus dolog, ami párját ritkítja, én azt gondolom.
te osztod be az idődet, te osztod be azt, hogy mennyit dolgozol, hogy honnan dolgozol, hogy kikkel dolgozol, és még egy csomó tehát rengeteg előnye van ennek, majd meg fogjátok látni. A passzív jövedelem nyilván az embernek, mindenkinek más a motivációja. Az elején azt mondod, hogy tök jó, hogyha mondjuk nem tudom, én meg tudok belőle keresni annyit, amennyit nekem kis kiegészítésnek tök jó, aztán mikor meglátod benne az üzleti lehetőséget, akkor rájössz, hogy hát itt a no limit, tehát hogy itt nincsen felső határ, és gyakorlatilag rajtad múlik, csak és kizárólag rajtad múlik, hogy ebbe mennyit keresel ezzel a történettel, és hát tudjuk, hogy bizonyos összeg felett megmáz maga a szabadság. Úgyhogy Hát így van, és az, ami engem is megfogott az elején, mikor az ember megérti ebbe a potenciált, az üzleti potenciált, akkor rájön arra tényleg, hogy nincs felső limit. Tehát, hogy még egy normál munkahelyen, hát ez persze nem egyik pillanatról a másik pillanatról történik ez a történet, mert aki ilyen állít, akkor nálam itt szokott a piros lámpa villogni, hogy vigyázz, veszély, és ez nem, ez egy tényleg hosszú távon gondolkozva, biztos alapokon nyugvó, és tényleg egy passzív, a szó szoros értelmében 100%-ig passzív bevételre tudsz szert tenni. Természetesen ezt nem egyik hónapról a másikra, ez ahhoz tudnám hasonlítani, mint mikor valaki tényleg elvégez egy szakmát tanul például, ez is egy szakma, tehát hogy mind a mellett, hogy ezt amúgy minden nap csináljuk, tehát hogy itt majd bemutatjuk, itt maga az ajánlásról lesz szó, és minden nap csináljuk, csak ezért mi nem kapunk bónuszt. Tehát ez egy tényleg hosszú távon felépítve egy biztos bevételi forrást eredményez. De ahhoz, mielőtt ebbe belevágnánk, meg kell értenünk, hogy az árunak a mozgásáról beszélnék egy picit. A klasszikus kereskedelmi vonalat ugyebár ismeritek, legyen egy szupermarket, egy bevásárlóközpont, ami termékeket értékesít, és van ugyebár a gyártó, ahonnan a termékek érkeznek. És közte viszont becsatlakoznak, hát több pont is becsatlakozik. Itt lehet akár különböző disztribútor, szállítócégek, nagykereskedelem, kiskereskedelem, míg hozzád elér a termék. Felszoktuk tenni a kérdést, hogy mit gondoltok, hogy elmész egy szupermarketbe, megveszed az adott terméket, ez legyen mondjuk nem tudom, egy fogalmam nincs, egy kiló liszt, mennyi marad a malom a gyártónál, hány százalék marad, és mennyi csapódik le köztesként, és hát 40% szokott lenni a válasz, hogy általában 30-40%, és így van, tehát ha már 40% a gyártónál marad, akkor már nagyon-nagyon jól jár. És mindazon dolgok, mint itt látjátok itt a gyártó és az ügyfél, te mind ügyfél között, ez a 60%, ezek, ahogy mondtam, szállítási, logisztikai költségek, marketing, reklámköltségek, és hát a bekapcsolódó különböző kereskedelmi pontok felszipantják ezt az összeget. Itt az online bolt marketingben, tehát itt a webáruháznál, amit mi üzemeltetünk, nagyon fontos dolog, hogy ezek a köztes személyek vagy pontok, ezek nincsenek. Egyedül van a gyártó, akitől te megrendeled a terméket. Nagyon fontos, hogy minden ügyfél ugyanolyan áron rendeli meg a terméket. Nincs különbség téve, hogy oké, te nem tudom, beszerveztél 10 embert, akkor kapsz százalékot, olcsóbban megkapja, termékeket halmoz fel otthon, és eladásra kényszerül. Tehát itt ilyen nincsen. Teljesen egyszerűen elmondva, van a gyártó, és van vagy te, aki vásárolja a termékeket közvetlenül a gyártótól. És ez a 60%, amit a gyártó megspórol, hogy ezek a személyek, akár még ide vehetjük a klasszikus MLM, ugye Magyarországon nagyon megy, és van egy-két olyan cég, amit mi is megvizsgáltunk, mert szerettük volna tudni, hogy a legjobban dolgozunk-e, és hát ez kiderült, hogy a legjobban dolgozunk, és miért? Tehát itt az klasszikus MLM-nél ugyebár van egy úgynevezett üzletkötő, aki olcsóbban megkapja a termékeket, továbbadja számodra, elkezd házalni, na hát ez sincs, tehát tényleg semmi nincs, csak a gyártó és te vagy. És ezt a 60%-ot, amit megspórol a gyártó, ez pedig köszönetnyilvánításképpen kiosztja azon személyek között, akik
őt ajánlották, vagy a termékeket, vagy pedig ezt a webáruházat, és megmutatják másoknak, hogy hogy lehet ilyen webáruházat üzemeltetni. Így van. Hát ugye, ahogy a Gábor mondta már az elején, ez egy kész webáruház. Tehát itt nem kell azon gondolkodni, mert ugye nyilván sokan eljátszottunk gondolattal annak idején én is, még alkalmazotti létben is, hogy milyen jó lenne vállalkozónak lenni, és milyen jó lenne mondjuk 20 évvel ezelőtt jó lett volna, akkor indultak ezek a webáruházak, vagy nem tudom, nyilván még régebben, milyen jó lenne egy saját webáruház. De hát ugye egyrészt az ember nem IT szakember, nem tud magának csinálni, mert nem ért hozzá, másrészt ugye bele kell tenni egy csomó pénzt, mire ezt valakivel, komoly szakemberrel felépíteted, mire feltöltöd a termékeket, ezt karba kell tartani, be kell integrálni a fizetési módszert, be kell integrálni a szállítást, egy csomó minden más, marketingre kell költeni, úgyhogy itt azért az idő, energia, pénzbefektetés. Na most itt ilyen nincsen. Itt a gyártó gyakorlatilag készen kapsz mindent a gyártótól, kapsz egy webáruházat, ahol gyakorlatilag a személyre szabad a webáruházat, és a személyre szabott webáruházatból gyakorlatilag tudod közvetíteni a termékeket a végfelhasználók felé. A gyártó gondoskodik mindenről, a termékeknek a raktározásáról, a szállításról, a logisztikáról, a marketingről, a fizetési részben van integrálva, tehát minden, tehát ez egy kompletten működő és jó bejáratott rendszer, hát a világ több mint 70 országában működik, úgyhogy gondolhatjátok, hogy ez már egy jó kipróbált történet, és hozzá kell tenni azt is, hogy gyakorlatilag most már kicsit több mint 30 éve. Hát így van. Mindig, mikor az ember, tehát nagyon fontos az, hogy tudjunk az adott céggel azonosulni, ez számomra nagyon fontos volt, és, és hát az ember utána néz, mióta működik a cég, milyen a bónuszrendszere, mert hát tegyük hozzá, ez egy dolog, hogy fantasztikus termékei vannak, kiváló minőségű termékek, szó se róla, de természetesen, legyünk őszinték, azért más cégeknek is vannak jó termékeik. De viszont, ugyebár mindig a pénzkereseti lehetőség az egyik legfontosabb dolog, amellett, hogy az egészségünket is rendbe rakjuk. És a bónuszrendszer volt számomra a legfontosabb dolog, hogy ezt megértsem. Számomra fontos volt, hogy egyszerű legyen, érthető, és komplikációmentes. Tényleg, a kifizetéstől elkezdve minden. Ahhoz, hogy ebbe a témába belemenjünk, először a duplikáció erejéről pár mondatot engedjetek meg. Hogy itt félreértés ne essék, itt nem kell 100 ember találnod, 50-et se, sőt 30-at se, bár találhatsz, úgy legyen, beszélj 2 emberrel. Mutasd meg annak a 2 embernek, hogy hogy működik ez a webáruház, mutasd meg neki a lehetőséget, mutasd meg, hogy milyen potenciál van benne. Beszélsz 2, tegyük fel Annával. 2 olyan ember találsz tényleg, akik olyan motiváltak, mint te, és tényleg az életben egyszerűen többet el akarnak érni, és nem elégszenek meg ezzel a középszerűséggel, és a komfortzónán kimernek lépni, ami a legfontosabb dolog, mert ott kezdődik a fejlődés. Anna talál magának 2 Pétert, ugyanúgy, mint te, 2 Annát, és ez tovább megy. 5. szinten ez 30 embert jelent. Vegyük mondjuk, hogy kerek legyen a számítás egy 100 eurós havi fogyasztásnál, mondjuk egy családnál, nekünk általában ez több szokott lenni, de legyen egy 100 eurós fogyasztás, az körülbelül 37 ezer forint, ha jól tudom, most körülbelül havi szinten. Ezzel számolva te generáltál, így, hogy 2 emberrel beszéltél, 5. szintig 3000 eurót bevételt a cégnek, amiből mondjuk egy átlag 10%-ot számoljunk, 300 eurót kapsz te köszönetnyilvánításképpen a gyártótól, amiért őt, termékeit és ezt a webáruház szolgáltatást tovább ajánlottad. És generáltál 30 szemét. 300 euró. Őszinték legyünk, hogy mindenkinek más igényei vannak, ahogy a Flo mondta, de valakinél 300 euró, az több mint 100 000 forint, az egy hihetetlen nagy segítség. Lehet gyerekeket külön órára, külön angolra, nem tudom, jó kiegészítés egyszerűen.
De hát ez azért nem váltjuk meg a világot, ugyebár. De nézzük a duplikációt tovább. Kettő helyett mondjuk egy emberre többel beszélsz, három emberrel beszélsz. Három olyan ember találsz, mint te. Az ötödik szinten a duplikáció, és ez a varázslatos ebbe az egészbe, hogy a végén egy emberrel beszéltél többel, és a 30 helyett már 120 ember van ötödik szinten. 120. Ez ugyanúgy 100 euróval beszorozva 12 000 euró generálsz a gyártónak, 10% köszönetnyilvánítás, 1200 eurót utal a cég bankszámla számodra következő hónap 15-én, ami pontosan ott van, e-mail értesítést kapsz róla, nem kedvezményt kapsz, nem termékeket, nem ajándékcsomagot, készpénzt, nagyon fontos. Na hát itt már ez majdnem sok családnál egy havi fizetést jelent, és úgyhogy 3 olyan ember találtál, mint te. Ennyi, 3. De olyan emberek, mint a Flóri, meg én, meg még vagyunk páran, hála jó Istennek, nagyba gondolkozunk. Mennyire nagyba? 5 olyan ember. 5 olyan ember, és ez a belépő már ahhoz, hogy a szabadság. 5 olyan ember, nevetségesen kevésnek hangzik, 5 olyan ember, mint te. Az a végén 780. Hatalmas, nem? 30, 120, 780. A duplikáció az varázslatos. 78 000 euró a gyártónak, neked 10% köszönetnyilvánítás, 7800 euró készpénzben átutalva következő hó 15-én. Ez a nem mindegy. És a másik még egy nagyon dolog, ami nekünk feltette az íre a pontot, az, hogy amit itt felépítesz, azt a gyerekeid is megöröklik. Tehát amit itt felépítesz, azt továbbadhatod, akár elajándékozhatod, akár az unokates, bárkinek. Tehát egy szerződésmódosítás után, amit felépítettél, azt tovább vihetik a gyerekeid, felosztva, vagy csak az egyiknek. Tehát, hogy ez egy varázslat ez is. Így van. Hát, és ugye nyilván kíváncsiak vagytok arra, hogy milyen termékek ezek. Ugye, ahogy mondtuk, nyilván magas minőségű termékek, ugye a Life Plus cégről van szó, amerikai cég, nyilván európai bázissal, és alapvetően olyan termékeket gyártanak és forgalmaznak, amik mindenki számára érdekesek. Hogy értem azt, hogy mindenki számára érdekesek, látjátok a macskát a képen, nyilván macska eredet az fog venni a boltba, akinek van macskája. Akinek nincs, aznak esze ágába sincsen elmenni és venni. Viszont olyan termékeket, amiket a Life Plus is gyárt és forgalmaz, egészségmegőrzéssel kapcsolatos termékek, különböző multivitaminok, táplálékkiegészítők, különböző testápolási szerek, vagy kozmetikumok gyakorlatilag, anti-aging termékek, ugye a mai világban nagyon-nagyon divatosak ezek a superfoodok, ugye a sport táplálkozással kapcsolatos dolgok, szépségápolás, egy csomó minden ilyen alapvetően egészség, szépség, jólét, hogy így összefoglaljam, nagyjából ezekkel kapcsolatosak a termékek, viszont mindegyik olyan termék, amit kortól, nemtől, gyakorlatilag mindenféle identitástól függetlenül bárki fogyaszthat, és mindenki el is fogyaszt. Tehát mondok valamit, egy testápoló, a testápoló úgy van megcsinálva, hogy azt kenheted nem tudom én, a kisgyerekre is, meg az idős hölgy is használhatja, mert mindenkinek alkalmas. De ugyanez a helyzet a táplálékkiegészítőkkel is, viszont ezek mind-mind olyan termékek, amiket minden hónapban elfogyasztunk. Tehát itt nincs az, hogy meg kell venni egy kezdőcsomagot, nem tudom, én megveszek senkit meg nem bántva, mondjuk illóolajokat, ami tök jó, de hát havonta vagy hetente cseppentesz belőle 2 cseppet, aztán az nem tudom én, 5 millis vagy 10 millis üveg, az elég egy fél évig. És akkor, hogyha elfogy fél év múlva, akkor fél év múlva fogsz újat venni. Hát ez nem ilyen, hanem veszel egy doboz vitamint, amit te megeszel, nyilván minden nap egyet beveszel, 30 darab van benne, elfogy hónap végén, rendeled a következőt. Az ugye fontos ebben a történetben, hogy nyilván úgy tudunk bevételt generálni a cégnek, illetve saját magunknak, hogyha folyamatos pénzmozgás, ármozgás történik, magyarul minden hónapban az adott ember megrendeli a számára fontos dolgokat, amit ő saját maga elfogyaszt, hiszen olyan terméket fogsz venni, amit magadra kensz, megeszel, megiszol, elfogyasztasz. Ez ebben a gyakorlatilag pofon egyszerű józan paraszti gondolkodással megérthető dolog,
Tehát az áruk azokat elfogyasztjuk mindig, minden hónapban, mindenkinek alkalmas, és nyilván ezek olyan áruk, olyan termékek, amik nem csak hogy divatosak, hanem a mai kornak megfelelőek. Tehát azért ez egy nagyon-nagyon komoly cég, amik mögött nyilván tulajdonosi szintről is komoly tudás van, tehát itt azért kémikus, gyógyszerész emberek, orvosok állnak mögötte, és nyilván több évtizedes tapasztalat, nagyon komoly kutatómunka, úgyhogy ezek a készítmények gyakorlatilag mind-mind olyanok, amik a mai kor követelményeinek megfelelnek. Tehát nincsen bennük semmilyen génmódosított dolog, ezek teljesen tiszta gazdálkodásból származó, nagyon komoly termékfejlesztésre elkészült dolgok, de ezt majd úgy is fogjátok látni. Hát igen. És még egy dolgot például kiemelnék, a vízszűrőt, ami egy új dolog most, és árértékarányban a legkomolyabb történet a piacon, ami most egy nagyon új dolog. Tehát, hogy ahogy a Flo elmondta, tényleg szépségápolás, kozmetikum, tehát, hogy minden létező dolog. És feltehetjük a kérdést, a következő az szokott lenni, hogy hát oké, de hát kivel beszélek, én nem vagyok kontaktban emberekkel, nem beszélek, nincs nagy ismeretségköröm, fogalmam nincs, hát nekem ez hogy megy, és hát minden nap ezt csináljuk, minden nap ajánlunk. Fogalmam nincs, elmész egy jó étterembe a pároddal hétvégén, egy jó kis olasz étterembe, segítőkész a pincér, hihetetlen udvarias, jók az ételek, az az első, hogy hétfőn bemész az irodába, és a barátnőiddel a kávészünetben arról beszélgetsz, hogy hát milyen helyes volt az a pincér, nagyon csak viccelek, hogy milyen jó volt az étterem, de hát ennyi, minden nap ajánlunk, minden nap ezt csináljuk, de hát elmész nem tudom, a DM-be, elmész a Rossmann, fogalmam nincs bárhova, megveszed, onnan nem kapsz bónusz, nem kapsz köszönetnyilvánításképpen egy fillért sem, semmit. És ez tényleg, ahogy a Flo mondta, csak a vásárlási szokások megváltoztatásáról van szó. És ha például csinálunk egy razziát otthon, csak bemegyünk a fürdőbe vagy a hálóba, hogy milyen termékeink vannak, és ezt összeszámoljuk értékbe, akkor nagyon meglepő összeg jön neki szerintem, úgyhogy ennyi, ajánlani meg minden nap ajánlunk. Hát igen, és a század trendje, home office a tengerparton, hát igen, nyaralás és a munka, tehát az a legszebb, mikor az ember tényleg az alkalmazotti létből, ami teljesen jó, és Jim Rohn, egy nagy network marketer mondta, sajnos már meghalt, hogy természetesen ész nélkül nem lehet belevágni semmibe, de voltak olyan, sajnos voltak olyan cégek Magyarországon is sok, akik nem tudom, az emberek hitelekbe belementek ahhoz, hogy megvegyék a kezdőcsomagot és elindítsanak egy vállalkozást. Tehát, hogy ilyen itt nincs, ahogy a Flo elmondta, tehát nincs kezdőcsomag, tényleg csak azt veszed meg magad számára, amire amúgy is szükséged lenne, és amit amúgy is megvennél. Nagyon fontos dolog. Igen, tehát a webáruház és a mögötte álló kompenzációs terv, hogy tudsz ezzel pénzt keresni, mert hát mindenkit ez érdekel, engem is ez érdekelt. Először kipróbáltam a termékeket, meg akartam bizonyosodni róla, hogy jó-e, működik a szállítás, működik minden. Utána az volt a fő kérdés, oké, akkor hogy tudok ezzel pénzt keresni? Tényleg átutalja a cég készpénzbe mindenhol 15-én, és mindegyik kérdésre igen volt a válasz, és egyszerű volt, és annyira pofon egyszerű, hogy kicsit már bonyolult is. Nem, ez vicc volt, de tényleg nagyon egyszerű. Tehát a következő. Van egy webáruházad, amit vezetsz, beszélsz emberekkel, megmutatod a termékeket, bizonyos emberek azt mondják, hogy oké, figyelj, Tomikám, engem igazából most ez az üzleti modell nem érdekel, mert a fókuszom most más van, de szívesen kipróbálom a termékeket. Oké, láthatjátok itt az ábrának a bal oldalán, itt van ez az úgynevezett shoprendszer, az online shoprendszer. Neked ugyebár van egy webáruházad minden hónapban, akkor indíthatsz egy webáruházat, ha 40 IP pontért rendelsz. Igazából minden termék úgynevezett internacionális punktet, tehát nemzetközi
pontokkal rendelkezik, minden terméknek van egy pontszáma, és 40 IP ponttól te prémium vásárló vagy, és jogosult vagy egy webáruház irányítására semmifajta mellékes költség nélkül. 40 IP pont az igen, körülbelül olyan 70 euró, de szerintem van olyan termék, amiben még a postaköltség is bent van, változó, de körülbelül ez a 70 euró, 7-4-28, így van, a 26 000 forinttal tudsz indítani egy webáruházat. Oké, azt mondják, hogy figyelj, Gábor, engem csak a termékek érdekelnek, rendben, semmi probléma, akkor a shopomon keresztül tudsz vásárolni magadnak. És első szinten azt mondom, hogy Tamás érdeklődik a termékek iránt, küldök neki egy QR kódot, mert minden személynek, akinek webáruháza van egy saját személyre szóló QR kódja a shopjáról, amit egyszerűen e-mailen keresztül, WhatsAppon keresztül, nem tudom, átküldöd, és azon keresztül tudnak az emberek rendelni. És első szinten már 25%-ot kapsz az ő fogyasztásokból. Természetesen ezek az emberek regisztrálnak a LivePlus-nak a honlapján, vagyis hát a honlapján, és a te webshopodból pedig vásárolnak. 25%-ot kapsz minden vásárlás után. Gondoljunk bele, hogyha tényleg kerek 100 euróról beszéltünk, akkor már ha van 4 shoppered, 4 ember, aki a shopodon keresztül rendel, már a családodnak a fogyasztása, a termékek, amit rendeltek, már ingyen van. Ez mennyire jó már? De vannak olyan emberek, és további természetesen mélységi szintjen, ha vannak team tagjaid, akkor és őnekik is a webshopot létrehozzák, és nekik is vannak olyan emberek, akik a shopon keresztül vásárolnak, és ez a passzív jövedelem az egészben, hogy nem úgy van, mint sok MLM cégnél, vagy direkt eladásnál, hogy tényleg hirtelen nagy összeget keresnek, ha eladsz. De ez a fontos, hogy itt nálunk nem kell eladni. Itt ajánlasz, bemutatod ezt a webáruházat, hogy működik. És utána egyszerűen mélységi szinten is látod, a team tagjaidnak második szinten 10%, harmadik szinten további 5%, majd mélységi bónuszok is vannak. Tehát, hogy ez tényleg egy passzív bevételt generál. De akik nagyba gondolkoznak, a Flóri, Juditot is mondhatom, itt van közöttünk, Melanie vagy én, ők team tagokat gyűjtenek maguk köré, olyan embereket, akikkel egymást motiváljuk és egymást segítjük. És ez a legfontosabb az egészben, hogy itt hiába ez a bináris rendszer, de nem azt jelenti, hogy itt mondjuk tegyük fel, a Melanie 4 éve csinálja az üzleti modellt, a Flóri, aki fél éve kezdte ezt az egészet, és hihetetlen motivált, pár hónapon belül simán megelőzheti a Melanie-t. Mind státuszba, mind bevételbe, minden szempontból. Mert ha ő több teampartnert generál magának, és több teampartnere van, mint nekünk, bármelyik pillanatban, úgymond ezt az alá-fölé rendeltséget nagyon-nagyon nem szeretem, de fölöttünk van, többet keres. De az klasszikus MLM rendszereknél, vagy ez a piramis rendszereknél, Isten ments, még ezt szót is se szeretem kimondani, itt ilyen nincs. Mert azok az emberek, akik tehát mindig befizetők vannak, és igazából te soha a büdös életbe nem tudod őket megelőzni. Egy befizető vagy, és azok kasszálnak. Itt nem. Itt ha neked teampartnereid, több teampartneret generálsz, több pénzt keresel. Bármelyik pillanatban. De nézzük azt, első szinten 5%. A Flórinak, a Melanie és én vagyunk a szponzorai. Egyszerűen, ha a Flóri rendel, az ő fogyasztásából, rendeléséből mi 5%-ot kap, mert a teampartnerünk. De azért csinálta így a LivePlus, mert nem a barátainkon keresünk pénzt, és nem egy egyszeres eladásról van szó, ahol én a Flóri barátomat mondjuk nem tudom, átverném, vagy rásózok valamit, hanem a barátainkkal kézenfogva együtt keresünk pénzt. És ez a legcsodálatosabb az egészben. De ha Flóri beindul, és teampartnereket generál magának, akkor az ő általa, ha ő neki vannak teampartnerei, az ő fogyasztásukból már 25%-ot kapok. Majd az ő további támogatott emberéből 10%-ot, és mélységi szinten további bónuszokat. Tehát, hogy itt nem egy egyszeres eladásról van szó, hanem 3, 4, 5, 6 szintre lemenőleg, sőt végén mélységi bónuszokkal egy igazi, passzív bevételt generálhatunk magunknak. Hát így van, és ami ugye itt fontos, hogyha visszakattintasz egyet még Gábor, csak így összefoglalva, hogy ugye mindenki értse, hogy
két lehetőség van a shopper, tehát aki csak fogyaszt, meg van, akit érdekel az üzleti modell. Te mindenképpen jól jársz, mert ha csak a beruházásból vásárol valaki, te abból is kapsz pénzt. Nyilván, hogyha hosszú távon gondolkodsz és nagyban gondolkodsz, akkor meg gyűjtesz magad alá team partnereket, és akkor nagyobbak a bónuszok. De ami nagyon-nagyon fontos, hogy mindig, minden hónapban. Tehát, hogy ez nem olyan egyszeri eladás, és egyszer, ahogy a Gábor mondta az elején, hogy te valakinek eladsz valami nagyot, és akkor abból kapsz egy hatalmas nagy pénzt, hanem ez mindig, minden hónapban, amíg az ember vásárol, nyilván azokat a cikkeket fogja megvenni, amit ő elfogyott folyamatosan, úgyhogy ebbe ez a csodálatos. Igen, és gyakorlatilag erről beszéltünk, hogy mélységi szinten különböző bónuszokat lehet elérni, és itt ugye a barátainkkal együtt keresünk pénzt. Tehát üzleti partnerek vagyunk, és gyakorlatilag együtt teszünk azért, hogy minél több embert magunk alá gyűjtsük, akit nyilván érdekel az üzleti része. Akit nem érdekel, és azt mondja, hogy ilyen termékek viszont tök jó, azokat kipróbálom, és azok nekem bejönnek, mert nyilván ezek tényleg magas színvonalú, tényleg nagyon komoly termékek, és ő azt mondja, hogy hát nekem elég a termék, én azokat előszeretettel fogyasztom, az üzleti részében meg hagyjatok békén, mert engem nem érdekel. Viszont te abból is kapsz pénzt, tehát hogy ez benne a szuper. Igen, hát ezekről a dolgokról meg gyakorlatilag már beszéltünk, és ezeket érintettük. Ez a cég gyakorlatilag a Life Plus több mint 30 éve a piacon van, világ több mint 70 országában is ugye folyamatosan bővül, és ez is jó benne, hogy nincs benne limit. Tehát itt azért vagyunk többen, akik nyilván különböző nyelveket beszélnek, és különböző nyelvterületeken mozognak, vagy több országban dolgoztak, vagy éppen élnek, vagy ingáznak, itt gyakorlatilag tényleg nincs benne limit. Tehát, hogyha van neked amit említett itt a kollega a hozzászólásból, hogy egy norvég kolléganő, aki Norvégiában él, vagy én mondtam, hogy nekem van egy Izlandon, akkor nyugodtan fel lehet vele venni a kapcsolatot, és akkor azt mondom neki, hogy figyelj, van egy üzleti lehetőség, hát ott van akár Izland, akár Norvégia, vagy bármelyik ország, ott kiaknázatlan terület akár, és hadd menjen és csináljuk, ott is ismertessük meg az emberekkel ezt az egész koncepciót, meg nyilván a termékeket. Úgyhogy, ami nagyon-nagyon fontos, hogy nem kell semmit megvenni. Nincsen kezdőcsomag, nem úgy, mint régen nem tudom én, a cepteres korszakban, meg a tupperware korszakban, hogy aztán meg kellett venni a lábos készletet, meg az Isten nyílt a paplanokat, és akkor több százezer forint benne állt a padláson, és aztán, hogyha nem tudtad eladni, akkor rád rohadt, már bocsánat. Bocs, még Itt úgy most is sajnos amúgy, tehát, hogy most is rengeteg igen. cégnél. Úgyhogy itt semmi ilyesmi nincsen, tehát nem kell semmit felhalmozni. Megveszed te a saját magad, amit fogyasztasz, és elmondod az embereknek, hogy figyelj, ez tök jó. Mert egyébként az, tehát hogyha kipróbáljátok a termékeket, akkor fogjátok érzékelni, hogy ezek tényleg prémium termékek, tényleg nagyon-nagyon jó hatásuk van az egészségre, a szépségre, tehát hogy önmagáért beszél a történet. Úgyhogy nem kell senkit se rábeszélni, csak elmondod nekik, hogy figyelj, ez egy tök jó sztori. Próbáld ki, tök jók a termékek. Aztán, hogyha meg esetleg akarsz vele pénzt keresni, akkor meg beszéljünk róla, mert erre is van lehetőség. Úgyhogy itt senkire nem kell semmit se tukmálni, úgyhogy nem kell belerakni pénzt. Nem kell webáruházat felépítened, nem kell online IT szakembereket megbízni, nem kell karbantartani, semmit nem kell csinálnod. Csak beszélsz róla. Tehát a kommunikáció az nagyon-nagyon fontos, mert kommunikáció nélkül azért az nehéz. De nyilván beszélsz családtagokkal, barátokkal, ismerősökkel, akiknek ezt jó szívvel elmondod. Úgyhogy Hát igen, és ahogy mondod, hogy az embereket szeretni kell, tehát azt tegyük hozzá, hogy ahogy mondod, hogy tényleg kommunikáció, hogy aki nem szereti az embereket, mert mi is emberekkel együtt dolgozunk, akkor az nem az ő világa. De hát szerintem akik itt vannak, azok azért vannak itt, mert szeretnek emberekkel foglalkozni, és valami mást szeretnének elérni, mint a középszerűség. Hát így van, és nem kell hozzá semmi más. Tehát, hogy nem kell az, hogy most te nem tudom én marketing szakember legyél, vagy Igen. értékesítési tapasztalatod legyen 20 év, hát ahányan vagyunk, annyi különböző ember, úgyhogy igazából semmi nem kell hozzá. Tehát, hogy az otthon ülő háziasszony azt ugyanúgy itt fantasztikus bevételt tud csinálni, mint egy 70 éves nyugdíjas, vagy éppen egy 20 éves egyetemista. Tehát, hogy csak rajtunk múlik, vagy csak rajta múlik, úgyhogy. Igen. Hát azért a prezentáció elején is a Flo így kicsit érintette ezt a témát, hogy
gazdasági élet, meg az életben minden változik és mozog, és tehát nem változtathatunk meg dolgokat, de viszont másképp állíthatjuk be a vitorlákat, ez Arisztotelésztől az idézet. Tényleg csak a vitorlák, azok, mi vagyunk maga a hajó, vagy a vitorlás, és a vitorlák pedig tényleg azok a lépéseink az életbe, amik előrébb vihetnek minket, és ez mindig a hozzáálláson múlik. És ha valaki egy csodálatos lehetőséget kínál neked, és nem vagy benne biztos, hogy meg tudod csinálni, mondd igent, majd később tanuld meg, hogyan csináld. Ez igazából nekem is az elején az volt, hogy oké, az ember gondolkozik, hogy hát nem tudom, működhet ez a dolog? Hogy működik? Mi ez? Nem kezdve fogva. Próbáld ki, csináld. És olyan emberek, mint a Flóri meg én, és tényleg így több teampartnerünk is van, akik kihangsúlyozták azt, hogy a hitelesség. És a mai világ 2023, tehát lassan már 24-et írunk, és elmúlt az az időszak, én úgy gondolom, hogy, vagy legalábbis fel kell számolni ezt az időszakot, mikor tényleg így az embereket átverték, mert azok a cégek, akik nem korrektek, nem hitelesek, vagy azok a személyek, akik nem hitelesek az életbe, azok el fognak tűnni a sülyeztőbe, azok a cégek, mert a mai világban a szónak kell, hogy értéke legyen, és hiteles legyen az a személy, aki közvetíti ezt a dolgot, és nekünk ez a célunk, hogy ezt a hitelességet, ezt átadjuk. Így van, és a végén mindig ezeket a kérdéseket felszoktuk tenni, amiket nem muszáj nyilván nektek most itt megválaszolni nekünk. Elég, hogyha saját magatoknak megválaszoljatok, de nyilván én azt gondolom, hogy mindegyikre pozitív lesz a válaszotok, és előremutató, hiszen azért ülünk itt egymás mellett, még ha csak online is. Mindenkinek megvan a saját motivációja, mindenkinek megvan a saját története. Én azt gondolom, hogy a Gábor többször is kihangsúlyozta, mindannyian olyanok vagyunk, akik nem elégszenek meg azzal, amit elértek, hanem szeretnének folyamatosan többet, és szeretnének fejlődni, és vannak céljaik, és vannak terveik, de hogyha megkérdezitek magatoktól, hogy vannak-e álmaitok, tehát tényleg a klasszikus értelembe vett álmok, amik mondjuk kisgyerekként is voltak, hogy én éppen rendőr leszek, vagy űrhajós, hogy azokat így nyilván a világ, meg a körülöttünk lévő dolgok, azok így egyre jobban kiölik belőlünk, és az ember felkapja a fejét, amikor olyan felnőttel találkozik, vagy olyan gondolkodásmódú emberrel, mint amilyen mi is vagyunk, hogy neki vannak céljai, neki vannak álmai. Igen, hát ez lenne normális, hogy mindenkinek legyenek, úgyhogy én azt gondolom, hogy nektek is biztos, hogy vannak, és hát itt ez egy fantasztikus lehetőség arra, hogy ezeket megvalósítsátok. Igen, és ha megengeditek, levetítenék, mivel a Melanie most sajnos nincs itt, mert edzés tart, pont mikor szerdán tartjuk az üzleti bemutatót, pont edzése van, és később fog, nem tudom, hogy tud-e csatlakozni, és nagyon szívesen levetítenék, kb. 5 percről van szó, ahol a Melanie és az Adri beszél. Melanie, aki már tényleg több mint 4 éve, lassan már 5 éve üzleti szinten, én 1 éve csatlakoztam hozzá, akkor a fókuszom máson volt, de most 1 éve már teljesen 110%-osan összpontosítok erre. Tehát aki már 5 éve benne van, és az Adri, aki tényleg 1-2 hónapja kezdte, és most lett 21 éves, hogy ők mit mondanak erről a dologról. Kicsit hangosíts, Gábor, légy szíves. Csinálod az egész koncepciót, és gyakorlatilag váratlanul sikeres vagy ebben, illetve hát Adri, aki egy új csatlakozó, hogy másfél-két hónapja, nem is tudom már pontosan, aki pedig szintén nagy motivációval, nagy lendülettel vágott ebbe bele, amire szintén nagyon örülünk. Úgyhogy kíváncsian várjuk egy pár mondatba, én szerintem először a Melanit, hogyha nagyon szívesen, köszönöm a szót, Flóri.
Én ezt a csodálatos konceptot 2019 márciusában, kicsit később ismertem meg, hogy miért nem hagytam abba 4 év után sem, azért, mert kerestem én is egy olyan dolgot, amit saját kezembe vehetek, illetve én felelős lehetek azért, amit elérek, és nem szeretném, hogy limitált legyen az, amit elérhetek. Tehát ebben láttam azt a lehetőséget, hogy itt nincsen limit, itt az csillagos egek lehetőség megvan rá, és ez mind az én kezemben van. És ehhez kötetlen lehet ezt csinálni, ez is egy óriási tudott nálam, és ami még nagyon megfogott, ez az egész cégnek a filozófiája, és ezzel a filozófiája nagyon tudok azonosulni. Ez azt jelenti, hogy amit már beszéltetek, itt mindenki megelőzhet, és mindenki fair, tehát senki nem az, hogy csak drágán eladom így, hogy amúgy, hanem mindenki ugyanúgy vásárol, és ugyanúgy részesedik. Nekem nagyon fontos volt, hogy fel legyen a háttér, és szerettem volna én is értéket adni az embereknek, és lehetőséget, hogy magasabb szinten eljussanak. Hozzáteszem, hogy a 4 év alatt megfizethetetlen azok az emberek megismerése, akik önökben is elkísérnek, és mindig csodás embereket ismerek meg ezáltal. Úgyhogy nem fogom abba hagyni, tovább fogom csinálni, és már most írok arra az embereknek, akiket megismerek, és akiknek ezt mutatok utána, hogy egy óriási lehetőség van, és egyetlen egy dolgot kell csak a fejünkbe át variálnunk, az az, a vásárlási szokásaikat kell csak megváltoztatni. Ennyi. Más nem kell. Mindenki csak a saját webshopjába rendelne, akkor senkinek nem lenne semmi problémája. Se egészségügyileg, se pénzügyileg, és sem társadalmilag, mert azok az emberek, akik eddig megismertem, a pozitivitásról és a motivációból tudnak, és ezzel egyébként csak meg kell változtatni a vásárlási szokást. Ennyi. Úgyhogy tovább fogom ezt ellenni. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Érdekes volt hallgatni, és tök jó, hogy kiemelted ezt, hogy a kapcsolatok, mert azért ennek a ajánlási marketingnek ez egy nagyon fontos, hát nyilván elengedhetetlen része, és az ember nem gondolja, hogy egy saját vállalkozásban, mert alapvetően egy saját vállalkozás, vagy szól. Itt ez a saját vállalkozás nem feltétlenül szól. Nyilván a pénzkereset van mögötte, nyilván a termékek fogyasztása, az egészséges életmód, az, hogy karbantartjuk a testünket, figyeljük az egészséges, a többi, ez is mögötte van, de ami nagyon-nagyon fontos, a kapcsolatépítés. Az is mögötte van, és a kapcsolattartás az emberekkel, kvázi egy közönséget tudsz kiépíteni, és az emberekkel kapcsolatot tartani, és hogy te mondtad, évek múltán is, ez egy olyan szintű pozitív dolog, és egy olyan szintű ajándék, én azt gondolom, amit te felépítesz, vagy az, ami fantasztikus. És ugye kapcsolatok, ahogy tudjuk, a világban ezt is hogy kiemelted, mert és egy fontos része a koncepció. Úgyhogy Adri, köszönjük szépen Melanie, Adri is akkor egy pár szóban bemutatná saját magát, és kíváncsian várjuk, hogy és szerintem nem titok, hogyha elárulom, hogy Adri szemtelenül fiatal, úgyhogy egy fiatal hölgyet mi víz rá arra, hogy egy ilyen üzleti koncepciót magáénak tudjon, és mi a motiváció? Köszönöm a szót, engem Szél Adriennek hívnak, 20 éves vagyok, és Sopronban tanulok, most jelenleg másodéves egyetemista vagyok, és közgazdásznak tanulok. Hát ugye most csatlakoztam idén nyáron a Lárkuszhoz, amit egyáltalán nem bántam meg,
de hogy mi is motivált engem. Hát én már nagyon kicsi korom óta mindig mondtam anyánknak, hogy sok pénzt akarok keresni, és ez könnyebb. Vagy hogy helytől, időtől függetlenül, és hogy tényleg ne kelljen bent ülnem, mint egy irodába 8-tól 4-ig, vagy ne kelljen vendéglátásba dolgoznom 12 órázni, 14 órázni. És nekem ez volt a mértem, és hogy ahogy elkerültem az egyetemre, és elkezdtem dolgozni, hát nem a Life+-ba, de hogy máshol, akkor jöttem rá, hogy a pénznek milyen nagy értéke van. És hogy tényleg, hogy én már az olyan rossz érzés számomra, hogy tényleg, hogy apáiktól kell kérnem, hogy létszi, adjatok pénzt, mert éppen nincs a számlámon, vagy mert meg kellett vennem ezt-azt. És én ezt saját magamnak szeretném megvenni, és vannak céljaim, álmaim, tanulástéren is, és utazni szeretnék, nem tudom, nagyon jó kocsikat szeretnék, és nekem ez nagyon fontos, hogy én érjem el ezeket. Én nagyon maximalista vagyok, és ezeket én szeretném elérni, és nem azt akarom, hogy apa, anya megvegye nekem, és így hanem tegye úgymond. És hogy miért pont a Life+? Hát én már 17 éves korom óta keresem azt a terméket, vagy termékcsaládot, ahol tudnék csatlakozni. Én rengeteg előadást meghallgattam, még Pesten is voltam egy előadása, de úgy egyik se tetszett, a környezet is, mert azt mondta, hogy jaj, ne csatlakozz, ez egy piramisrendszer, ez csak lehúzás. Majd a Melaniék által megismertem a Life+-t, 2020-ban, de hogy akkor nem tudom, hogy nem ugye, hogy hát beszélgettünk róla, de úgy nem nagyon, meg tavaly is, meg tavaly előtt is, de úgy mindig, úgy nem tudom, anyáknak is mondtam, de ők is mondták, hogy ne csatlakozzál, biztos, hogy ez hülyeség. És idén nyáron jobban elmagyarázták nekem, sokkal jobban megértettem, és tényleg látom benne lehetőséget, és az, hogy ezzel nagyon sok mindent el lehet érni, és segíteni szeretnék másoknak is, hogy ezt hát ők is így megéljék, meg hogy a vitaminok is, én szedem a vitaminokat, és ezáltal egészséges is tudok maradni. Úgyhogy ez lenne az én kis történetem. Köszönjük szépen, még egy utolsó kérdés hozzád, Adri. Mi az elmúlt 2 hónap tapasztalata a Life+ kapcsán? Vagy inkább úgy kérdezem, hogy mi az elmúlt 2 hónap tapasztalata mindset kapcsán? Tehát a te fejedben, amióta a Life+-szal kicsit komolyabban és intenzívebben foglalkozom, mi változott mondjuk a te fejedben vagy gondolkodásmódodban? Vagy változott-e bármi? Hát változott, az biztos, sokkal motiváltabb vagyok, ami a csapat, és ez nekem nagyon jó, hogy van egy támogató közösség, és nagyon motiváljuk egymást, segítjük egymást, bármit kérdezhetek, akár a munkával kapcsolatban, akár valami személyes dolgokkal kapcsolatban, és mindig csak segítjük egymást. Hát nagyon sok ugye személyiségfejlesztő könyvet is olvasok, és hallgatok podcastokat, mióta elkezdtem a Life+-szal dolgozni, és így nagyon megváltozott a gondolkodásmódom, sokkal pozitívabb vagyok, sokkal jobban felfogom az életet, vagy nem tudom, és ez tényleg szerintem egy fantasztikus dolog, úgyhogy csak ajánlani tudom. Köszönjük szépen Adriának is, és Melaninek is itt a szívhez szóló szavakat, és tényleg a saját tapasztalatokat, mert az mindig fontos, hogy saját, ne csak mi, hanem mások is, akik a Life+-szal foglalkoznak, meg osszák a tapasztalataikat velünk és veletek. Így tudjuk még közelebb hozni az emberekhez ezt az egész koncepciót, illetve ezt az egész gondolkodásmódot. Én azt gondolom, hogy egy átfogó dolgot próbáltunk nektek adni így az este folyamán. Hát igen, láthatjátok, hogy mindenkinek más a motivációja.